hogy érték el azt, hogy megváltozzon az egész világunk, az egész társadalom? Tehát először is ott kezdődik a dolog, hogy elkezdték fejleszteni a technikát. Ez a rohamos fejlődés az első világháborútól indult meg. Ezzel kapcsolatban annyit érdemes tudni, hogy volt egy űrközi háború a naprendszerért, és onnan ide lemenekültek a vesztesek, nem mindenki, csak a vesztesek közül számosan, hozták magukkal a technikát, elrejtőztek a földön, és létrehoztak ellentéteket az emberek között, és ennek hatására kialakították az első világháborút. Nem vicc, ez komoly. Az első világháború emiatt alakult ki, és az első világháború egy jó eszköz volt számukra arra, hogy elkezdjék átadni a technikát az emberek számára. Tehát ezek vesztesek voltak, ami azt jelenti, hogy ők akarták megszerezni a naprendszerünket. Hát ez nem jött össze nekik, ha nem megy, úgy gondolták, hogy ha ez nem megy nekik nyíltan, akkor csináljuk burkoltan a dolgokat. Jó, és a második világháborút is ők robbantották ki, ami azt jelenti, hogy robbanthatták ki idegen lények? Hát úgy, hogy partnereket kerestek emberi lényekben, vezetőkben. Tehát jó, ha tudjuk, hogy az ember az egy gyarló, és a legtöbb ember az megvásárolható, sajnos. Nagyon kevés olyan ember él a bolygón, akit ne lehetne megvásárolni. És ők megvásároltak embereket, vezető embereket, mondhatni azt, hogy vezető politikusokat, és gyakorlatilag azokon keresztül kirobbantották a háborút, úgyhogy azt ígérték, hogy átadják a technikát. Például mondjuk Hitlernek. Jó? Tehát nem véletlenül foglalkozott Hitler UFO technikákkal. Na most, ha ezt tovább nézzük ezt a kérdést, hát mind a két világháborút ezek a lények robbantották ki. Akkor ez volt az egyik, ez egy ilyen külső dolog. Na nézzük a belső dolgokat. A belső dolgok az volt, hogy az első világháború után pangott a gazdaság. Tehát az első világháborúban keményen fölfejlesztették például főleg az USA-ban, mert ugye ott nem érte háború, fölfejlesztették az ipart, nagyon fölfejlesztették, és utána ott volt az ipar kihasználatlanul, mert már nem kellett fegyvert gyártani, mert nem volt első világháború, befejezték, és az ipar ott pangott, és kitalálták azt, hogy ha már ott van az iparunk, ami már nem kell a fegyvernek, akkor mi lenne, hogyha elkezdenénk technikai eszközöket gyártani? Igen, de hiába gyártották a technikai eszközöket, a kutyának se kellett. Tehát az emberek megszoktak egy életformát, és nem kellett nekik semmi. Ez olyan, mint emlékezzenek vissza, mikor bevezették a tévét, a legtöbb ember azt mondta, hogy minek az. Mikor bevezették a színes tévét, akkor a legtöbb ember azt mondta, hogy minek a színes tévé, jó a fekete. Mikor bevezették a videót, akkor a legtöbb ember azt mondta, hogy hát minek a videó, mikor ott a tévé. Ez mindig így volt, hogy a legtöbb ember az ragaszkodott a régihez. Tehát maradt a régin és ragaszkodott a régihez. De mindig voltak olyan emberek, akik úttörők voltak, de nem is ez volt a lényeg, hanem bevontak olyan embereket, akik el akarták adni a technikát. Hát például a technika vívmánya a nejlonharisnya is, meg a technika vívmánya a cigaretta is, mert előtte nem cigaretta volt, hanem szivar, meg pipa.
Jó? Tehát ez mind a technika vívmánya, és gyakorlatilag bevonták pszichológusokat, mint pszichiátereket, akik ismerték az emberi elmének a működését, az ember gondolkodását, és akkor megkérdezték tőlük, hogy hogy lehetne azt elérni, hogy az emberek vásároljanak. És akkor ezek adták a tippeket, a kormányok meg kipróbálták, főleg az amerikai kormányokról beszélünk, mert ugye ott volt mérhetetlen technikai növekedés, és ott volt a kihasználatlan ipar. Tehát ugye elérték azt, hogy kipróbálhassák a lakosságon, hogy hogyan lehet értékesíteni a különböző dolgokat, és kitalálták, hogy, illetve nem kitalálták, rájöttek arra, hogy a vágyakon keresztül lehet az embereknél elérni dolgokat. Tehát az emberek vágynak valamire, akkor a vágyaikon keresztül lehet őket manipulálni. És onnantól kezdve a 20-as évek végétől már elkezdett dübörögni a technikai dolgok vívmányaként vásárolható különböző eszközök, dolgok, ruhát is beleértve. Jó? Tehát a modern dolgok, inkább úgy mondanám. Tehát ezt elérték az embereknél, de ezzel még mindig gondok voltak. Hát ha megnézzük például, hogyan vásároltak az emberek régebben. De régebben úgy vásároltak, hogy voltak kisboltok. Volt hentes, volt zöldséges, volt ilyen ruhabolt, tehát minden külön. Az egyik arra volt, a másik amarra, a harmadik megint máshol. Tehát voltak ilyen boltok. Hol voltak ezek a boltok? Hát általában olyan helyek, ahol élt a kereskedő. Tehát azokon a helyeken. Tehát ahol a kereskedő lakott, valahol annak a környékén, vagy éppen a házában volt létrehozva az a bolt. Tehát ez régen így működött. Ha elment valaki vásárolni, akkor mit csinált? Nem rohantak az emberek, nyugisak voltak, szépen elment vásárolni, és mondjuk egy élelmiszer bevásárlás számára az nem annyiból állt, hogy élelmiszer bevásárlás, hanem ott kommunikáltak az emberek a boltossal, meg az ott lévő vevőkkel. Például nem olyan rég, ezelőtt az iroda előtt volt nekünk egy bérelt irodánk a 15. kerületben, a Molnár Viktor utcában, és akik régiek emlékeznek rá, hogy ott volt a sarkon egy hentes. Na most ahhoz a henteshez bármikor bement valaki, ott mindig sor állt, és mindig lassan ment a kiszolgálás, mert folyamatosan beszélgettek a vevők egymással és a boltossal. Tehát nekik az egy közösségi életük volt, hogy ott beszélgettek. Például ezért jártak a férfiak kocsmába. Bementek a kocsmába és beszélgettek. Ha elment egy zöldségeshez, akkor a zöldségesről ott beszélgettek az emberek. Tehát ott éltek ilyen közösségi életet. Tehát nem volt rohanás, nem volt rohanás. Na, azt kitalálták, azt a pszichiáterek meg a pszichológusokon keresztül elkezdték bevezetni, hogy valahogy ezt meg kellene változtatni. Az nem jó, hogy az emberek nem rohannak. Az nem jó, hogy az emberek kommunikálnak. Az emberek kommunikálnak, akkor még esetleg egyetértésre kerülnek. És ha egyetértésre kerülnek, akkor netántán még szerethetik is egymást. És ez nagy probléma. Tehát mit kell csinálni? Hogy az emberek ne szeressék egymást, el kell érni, hogy ne értsenek egyet. De hogy lehet az embereknél elérni azt, hogy ne értsenek egyet? Nagyon egyszerű, ki kell venni a kommunikációt. Puff! És már nincs is egyetértés. Na akkor hogy érjük el, hogy az emberek ne kommunikáljanak, ne beszélgessenek egymással? Nagyszerű, csináljunk rohanó életmódot. Ez az egyik megoldás, de az még mindig nem volt jó, már az emberek elkezdtek rohanó életmódot élni már az 50-es években, de még mindig kommunikáltak az emberek, mert tele volt a világ kisboltokkal. Aha, és akkor találjunk ki valamit. Mit kéne csinálni? És akkor lett egy isteni szikra, csináljunk bevásárlóközpontokat. Aha, és ő mennyit kommunikál egy bevásárlóközpontba, ha elmegy? Nulla. Azon kívül, hogy azt mondja a pénztárosnak, hogy jó napot, meg viszontlátásra. Ezen kívül kommunikáció nix.
ki vannak adva a bevásárlók központban az eladóknak, például főleg ezeknél a multihelyeknél, hogy nem kommunikálhatnak a vevővel. Ha meglátják, hogy kommunikálnak, először megbüntetik, vagy figyelmeztetik, utána megbüntetik, utána kirúgják. Nem kommunikálhatnak. Nem vicc, ez komoly. Nem hiszi? Kérdezze meg azokat az embereket, akik ilyen helyeken dolgoznak. Nem kommunikálhat a vevővel, csak amit a vevő a vásárlás érdekében kérdez. Tehát mit tudom én, hol van ez, hol van az, ennyi. Nem állhatnak le beszélgetni. Nem csinálhatja azt, hogy meglátja Jóska ismerősét és azt mondja, jaj de jó, hogy találkozunk, beszélgessünk már egy kicsit. Nem csinálhatja ezt. Oké, mert úgy kirúgják, hogy lába se ér a földet. Tehát az embereknél szépen elérték azt, hogy bemegy egy ember a bevásárló központba, és akkor mit csinál? Nézelődik, az a szórakozás legtöbb embernek, nézze meg, a legtöbb ember nem is vásárol, csak nézelődik, és mit csinálnak? Be van fogva a szájuk, mert nincs kivel beszélgetni. Aha, na akkor megoldották, de hát ez így hogy lehetett megoldani? Aha, úgy, hogy kitalálták, hogy csináljunk tömegkommunikációt, az egyéni kommunikációk helyett tömegkommunikációt. Mi a tömegkommunikáció? Tömegkommunikációs csatornát találtak ki, ez először a rádió, utána meg a tévé, most meg már az internet. Tömegkommunikáció, ami azt jelenti, hogy az emberek nem beszélgetnek, hanem hallgatták a rádiót. Ugye ez már elindult a 20-as években, pont akkor, amikor az időben erről beszéltünk, 20-as években. Utána kitalálták a 40-es években a tévét, Magyarországon ugye csak az 50-es években, és utána kitalálták az internetet, hogy az emberek ne kommunikáljanak. Tehát szóban ne kommunikáljanak. Tehát az nem kommunikáció, hogy mit tudom én, ír valaki az internetre és a másik meg hozzászól, hát ez nem kommunikáció. Ez nem kommunikáció. A kommunikáció az, amikor szeretet lesz a kommunikáció vége. Ön hány embert szeret az interneten? Tehát ahol szeretet a vége, nem szerelem, szeretet, pozitív érzelmi kapcsolat. Tehát azt pedig csak személyesen lehet kialakítani. Ez ugyanolyan, mint hogy valaki levelezik valakivel, tök jól el vannak levelezésben, utána találkoznak és nem tudnak két szót szólni egymáshoz. És akkor utána azt mondják, hogy hú, de nagy csalódás volt. Pedig levélben mennyit írtunk egymásnak? Hát persze, mert levélben van idő gondolkodásra. Nem? Lehet, hogy 2 napig gondolkodott azon az egy mondaton. De a beszélgetésnél érdekes lenne egy mondaton 2 napig gondolkodni. Nem? Hát az nem beszélgetésnek hívják. Tehát szépen eljutottak oda, hogy az emberek ne kommunikáljanak egymással, de hát még az volt a baj, hogy a családok is kommunikálnak egymással. Hát ezért kellett a tömegkommunikáció. És a tömegkommunikációt berakták a családok életébe. A családok életében, mint például én, amit láttam mindig, apám hallgatta a Szabad Európát. Ahelyett, hogy anyámmal beszélgetett volna, mit csinált? A Szabad Európát hallgatta. Mit csinálnak a családok mostanában? Ugye az elmúlt évtizedekben inkább úgy mondanám, ahelyett, hogy beszélgetnének, nézik a tévét, nem? Mit tudom én, mondjuk csinálnak egy vasárnapi ebédet, ahol jókat lehetne beszélgetni. Ugye azt mondja a mondás, hogy magyar ember evés közben nem beszél, ez rosszul van megfogalmazva, teleszájjal nem beszél. Jó? Pont az ebéd közben, vagy bármilyen étkezés közben, ha éppen 2 falat között vagyunk és már lenyeltük azt a falatot, kiválóan lehet beszélgetni. Tehát úgy, hogy nincs étel az ember szájába. Nem? Tehát nincs az étel a szánkban. Gyönyörűen meg lehet beszélni. Miért kell rohanva enni? Nem? Tehát a család meg tudná beszélni a megbeszélni valót. De elérték azt, hogy például ne egy munkahelyen dolgozzanak,
ne legyen közös vállalkozásuk az embereknek. Hát én emlékszem, az egyik nagyapámnak volt 21 holdja, és természetesen a nagyanyámnak be kellett segíteni. Na hát akkor volt miről beszélni. A másik nagyapámnak volt egy Schusterboltja, ő Schuster volt, hát oda bizony nagymamámnak be kellett segíteni. És ott is volt közös téma. Emlékszem már, ugye nagyobbként anyáméknak, apáméknak volt közös vállalkozásuk 13 éves koromtól. Utána már volt közös téma, ameddig volt közös vállalkozás. Apám leadta a közös vállalkozást, 3 éven belül meghalt. 3 éven belül meghalt. Anyám elérte nála, hogy befejezze apám a közös vállalkozást. Igaz, hogy anyám érte el, hogy legyen közös vállalkozásuk, de azt is ő érte el, hogy ne legyen. Apám 3 éven belül föl is dobta a talpát. Tehát ha egy családnak van közös vállalkozás, mint nekem például a nejemmel, állandóan van miről beszélni. Állandóan. És az a problémánk éppen legtöbb esetben, hogyha beszélgetünk és megszakítják, mert mindig van valami megszakítás. Nem a tévé szakítja meg, hanem mondjuk mert valamelyikünk telefonja csörög, és főleg a nejemé szokott, ugye, mert ugye a PPH ügyben. És akkor ugye meg kell szakítani a kommunikációnkat. Tehát mi az átlagnál állítom, hogy kb. 20-szor annyit vagy 30-szor annyit kommunikálunk, mint a legtöbb ember. Mert nekünk van közös vállalkozásunk. Tehát az embereknél elérték azt, hogy legyen tömegtájékoztatás, és a tömegtájékoztatás tölti be most a kommunikáció szerepét. Nézzék meg! Tehát ugye az emberben keletkezett egy űr azzal kapcsolatban, hogy már nem tud kommunikálni, és ezt az űrt betöltötték a tömegtájékoztatással. Szuperul csinálták, baromi okosak. Oké? És most az emberek arról kommunikálnak, amit ők akarnak. Na, nem voltak okosak? Miről kommunikálnak az emberek? Nézzék meg! Arról, ami a médiában folyik. Arról kommunikálnak. Nem az életükről kommunikálnak. Arról, ami a médiában folyik. És a médiában, ami folyik, annak a 80-90% az hamis. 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 Tehát az emberek hamis dolgokról kommunikálnak. Király, baromi ügyesek, elérték. És ezt miért csinálták ezt az egészet? Hát meg képzelj el, mondjuk ha az emberek kommunikálnak ugyanúgy, mint régen egymással. Aha, és nem ha nézik meg, hallgatják a médiát, hanem egymással kommunikálnak. Akkor egyet értenek. Ha egyet értenek, akkor összefognak. Oké? Sőt, szeretik is egymást. Hoppá! Mert egyet értenek. Ugye azt szeretjük, akivel egyet értünk. Azzal, akivel nem értünk egyet, nem annyira szeretjük.